hoztak. Az év 100 szülinapi buliát akartam megrendezni, és erre tessék, ez nem igazság. Hol vannak a lufik? Adj már ide! Fújj fel őket, de ha egy kis külön a véged, megértetted? Szia! Hol vannak a pizzák? Extra full szuper pizza. Szerinted ez elég lesz? Én nem ehetek, fogyózok. Ja, én is. Hát ez! Ne is kérdezz! Kétségbe vagyok esve! Végem van! Nyugi, lélekezz még már! Hogy bulizzunk így? Mindent beköl! Melyet mi rosszat akarsz csinálni? Nem tudom, de így már nem is érdemes rajta gondolkodni. Hello! Na végre! Mióta várunk már rád? Zene? Megvan, de van egy kis gond. Nyugi! Na ne! Nem tehetek róla, ha nem hozom el őket, én se jöhetek. Ez nem te az! Még egy szépen. Ó, köszönöm. Ez az állították különleges. Összeállítottuk a világ legjobb új programjait! Gitart fejlünk, bulikat Annyi gyereke volt, mint Talicskája. De hány Talicskája? Agyasztalunk, ez nem Rostaliga, hanem Rostalika. Rostajukai? Ja! Én tudtam! De hol tudtam, figyeljetek! A szegény ember már alig tudta etetni azt a sok éhes szájat. Tényleg én már marhéjes vagyok, haja van. Éhesek vagyunk! Éhesek vagyunk! Fogjátok már be, ott a pizza a szóval. A szegény ember már alig tudta etetni azt a sok éhes szájat, mikor született még 2 gyereke. Már én is sokan vagyunk a pizzáról. De ezek a gyerekek különlegesek voltak, mivel szépek és okosak voltak, de minél nagyobbra cseperedtek, annál többet veszekedtek. Nyúzták egymást éjjel-nappal, a ház zengett a kiabálásukról. Hé, ezt a pizzát valaki már megkezdte. Ez is
Szerintem leléphetünk. Fogd be, te csak egy favar! Valaki